Robi, rendbe tesszük egy picit annak a fogalmát, hogy mit is jelent a meleg burkolat, illetve a meleg burkolás? Ezzel még a szabványok is egy kicsit ilyen hadlábon állnak ezzel a dologgal. Én azt a nagy általánosságot tudnám mondani neked erre a dologra, hogy azok a burkolatok, amik meleg érzetűek, azokat nevezzük meleg burkolatoknak, amelyek hideg érzetűek, azok pedig hideg burkolatoknak. Ezzel, hogyha csoportosítani szeretnénk őket, vagy hogyha példákat szeretnél hallani, akkor nyilván a meleg burkolatok közé tartoznak a rugalmas burkolatok, a szőnyegpadló, linóleum, vinilpadló és a parketta, és általában hideg burkolatok közé tartoznak, amik általában csemperagasztóval vannak ragasztva, a csempék, járólapok, üvegmozaikok és hasonló ilyen természetes kövek. Ti tudtok abban is a segítségünkre lenni, hogy melyik helységben melyik meleg burkolatot használjuk? Akár a tervezés fázisában tudunk olyan használható ötleteket adni, hogy ez a burkolat, ez tényleg hosszú évtizedeken keresztül ez kiszolgálja a megrendelőt, és boldogan tekintsen rá, és élvezettel használja ezt sokáig, és ne legyen bosszúság ebből az egész dologból, hogyha később megbánja, mert nem az került be, amit kellett volna. Milyen elvárásoknak kell, hogy megfeleljen az a felület, amire ti tudtok utána meleg burkolatot elhelyezni? Általában az ajzatunk minden esetben eléggé magas nedvességtartalommal rendelkezik. Hogyha ennek nem adunk lehetőséget, hogy ez kiszáradjon, vagy nem teszünk ezért, és véletlenül a burkolat erre a nedves ajzatra kerül rá, akkor nagyon nagy eséllyel problémák fognak keletkezni vele, dagadás föl fog jönni a széleinél, tehát hogy egyszerűen a garanciát is elveszítjük, úgyhogy ez nagyon-nagyon fontos. A másik általában, amit az ajzattal szemben érdemes megjegyezni, az egyenessége, illetve a síkban való elhelyezkedése. Ez nagyon fontos, hogy ezt mindenképpen kezeljük, mert hogy hiába veszünk akármilyen szép és drága burkolatot, hogyha az ajzatunk nem tökéletesen sima, akkor mit sem ér ez a igényesség. Előfordulhat az, hogy itt a problémák mondjuk később ütköznek ki, tehát hogy akkor nem látványos ez a probléma, vagy nem észrevehető, de az idő múlásával megjelenik egy gond. Hogyne, természetesen. Tehát, hogy ebben kapcsolatban nagyon sok tapasztalatunk van. A kezdeti időkben mi is belefutottunk egy pár ilyen hibába, de ezekben nagyon-nagyon sokat tanultunk. Általában így szokott lenni, hogy sokkal később jelentkeznek a hibák, amikor padlófűtés van. Tehát, hogy általában akkor szokott lenni, hogy amikor elkészül egy burkolat, akkor minden rendben van, és akkor jön a fűtési szezon, és akkor megindul a padlófűtés, és a maradék nedvességtartalom az ajzatból szépen csak fölfelé tud megindulni, és a padlófűtés hatására ez szépen elindul fölfelé, és akkor a padlóburkolatunkon ez sajnos látszódni fog, és attól tartok, hogy ez innentől kezdve ez menthetetlen. Abban az esetben, hogyha minden a legnagyobb rendben van, akkor ezeknek van valamilyen szavatossági idejük, ameddig biztosan úgy fognak állni, ahogy azt ti oda lerakjátok? Természetesen, hát nekünk nyilván jogszabályi kötelezettségünk is, hogy garanciát vállaljunk a teljes munkára. Ez általában ugye nyilván ez 2 év szokott lenni, de hogyha valami félrement, akkor ennek már sokkal korábban ki kell, hogy derüljön. De általában most az a tendencia, hogy a padlóburkolatgyártók akár 5 vagy akár 10 év garanciát is adnak a burkolataikra. Hogyan válasszunk mi kivitelezőt? A garanciális feltételeket mindenképpen érdemes lenne átbeszélni ezzel a céggel. Mindenképpen ragaszkodnék egy vállalkozói szerződésnek a megkötéséhez, mert a garanciális igényeket csak ezzel a szerződéssel fogjuk tudni érvényesíteni. A meleg burkolatok lerakásában a Flortissimo Kft. Volt segítségünkre.